Na, Hogy te hogy csinálsz? varázsol. Már nem varázsol. Nem jó. Oho. Lassan össze. Hát csak húzd így végig. Hogy csinál? Varázsol. Ki kell ezt neked varázsolni és kinyitni. Hú, kinyílott szerintem, hanem. Kinyílott. Kivarázsoltad, látod. Hadd ide. Szép, Maci. Vigyázz, vigyázz, vigyázz. Ilyenek volt benne, még csak ez valami Aha, ami, nem, szalvéta. ami csinálja, hogy... Ami csinálja, nem ki. Nagy meglepetés, izé.